Tele van kicsivel, láttad? Akkor itt dobálj egy párat. Hát ha valahol le van ülve a süllé. Vagy a csuka, vagy valami. Aha, rácsapott. Hopp, azt elrátottak. Olyan csekély a víz. Hát mondjuk nem mély, az biztos. De hát itt vannak a kis halak kint. Hogy jön be. Na, dobja még egyet. Vagy többet is. Veri fel a homokot. Homok kitermelés. Minek jöttél ide? Egy van hátam mögül, nem bírok bedobni. Eredj ma a picsába arra. Láttad? Ott volt. Ott te. Fent. Ezzel a piaci bottal nem dobsz el odáig. Esetleg, hogyha bedobod a botot. Fürden értesz? Van nála cappany. Dobja a mélyebb fele. Habár. A hurkot csinált, mint a műlegyezné, bazd meg. Leírt egy 8-ast a levegőbe. Ha nem fázik a lábod, úgy mezitláb. Vágjál már be neki. Itt van. Ja, azt hittem, hogy viszi. Rapalla? Gondolom 2000 forintos. Miért érdekel engem, hogy ki ez? Kicsit kezd feltámadni a szél, nem?